A nomadizálás a pásztoroknak is nagy megpróbáltatás. Fedetlen területen esznek és alszanak, több száz kilométert tesznek meg. Számtalan hegylánc és közút után érnek rendeltetésükre, ahol a lelkek megpihenhetnek. Északnyugat-Kínában a kazak nemzeti csoport így él a 21. században is. A Szintjáng Ujgur autonóm terület Altaj prefektúrájában élő kazahok még ma is követik a nomád hagyományokat, amelyek szerint az őseik több ezer évig éltek. A pásztorok az év négy évszakában ivóvizet és legelőket keresnek, és ezek között vándorolnak. Általában október közepén a füvek a legtöbb helyen elfogynak itt a hegyen. Emiatt a sok juhot a hidegtől védettebb legelőkre kell terelni. Több mint 100 000 birka kel át ilyenkor a havas területeken, ami csodálatos látványt nyújt. Sátrakkal és juhokkal, süvítő szélben, hóesésben, azúton esznek, isznak és alszanak. Az Ili völgyétől minden télen 400 000 juhot és marhát terelnek az 1000 éve használt útvonalon keresztül a gyümölcsök völgye legelőre. A homokviharok miatt sok juh eltűnik, sőt elpusztul. Tavasszal a téli legelőről a nyári legelőre, ősszel pedig a nyári legelőről a téli legelőre vándorolnak. Az elmúlt néhány ezer évben a kazahok mindig ezt a hagyományt követték ugyan, de ma már sokkal könnyebb lett a legelőváltás. Közutakon haladnak, modern járművek és mobiltelefonok segítik az állatterelést. Emellett a helyi kormányzat lehetőség szerint megkönnyíti a nomád pásztorok vonulását.